berakom ide középre. Jó, persze. És akkor így... Jó, hogy legalább sikerül. Ne! De Viktor azt mondta csak, hogy késsel. Én is késsel megyek. Nem késsel. De késsel. A ember az előbb a izét használtad. Azért használtam, hogy dupla jumpingoljak. De akkor lőttél egyet. Nem lőttem egyet. Lőttél a izével. Hát csak azt láttad, de nem lőttem. Én nem hazudok. Viktor, is szabad csinálni? Is szabad csinálni, hogy ideges vagy? Aha. Úgy okosabb vagy. Én így láttam egy videót. Ja. Mi asszal csinálok amúgy? De miért meg hátulról fel? Amúgy te jól használod! Amúgy én szarul Csak kettőt tudtam rendesen megcsinálni, és az ötösöt nagyon szarul csináltam meg. Nem lehet, hogy ez így jó volt. Fuck you! Honnan tudtam, hogy ez 150-est adok neked. Ja. Gondoltam, hogy egy 40-est adok neked legalább. Most fog sikerülni? Bum! Ja. Jó, most végre gyorsan megyek, azért mondtam, hogy rakjuk be ezt, hogy a nyilat még a vizét használjuk hozzá a képedre. Oh! Menő voltál. Kösz. És úgy csináltam még én is. Már meg tudom megint csinálni Mikor azt a... látod azt a gambalos képet, amit küldtem? Nem. A Sigma harcost. Aha, azt te rajzoltad? Igen. Menő! Kösz. Olyan, mintha nem is te rajzoltad volna. Jó. Nyit vagyok, és ő elmegy tőlem. Hé, még maradt még egy bombám. Fel tudom használni. Yeah! Uge buge! Jaj, uge buge! Aztán a te loadout-ottal menjünk, jó? Mivel? Mert se egy loadout-tal. Ja. Menjünk a te fegyveréden, jó? Loadout azt jelenti, hogy a fegyver, amit kiválasztó. Jó. Úgy tudtad, ha... Várjál. Most menjünk a tiéddel. Kukker, Kukker, igen. csúzli, Igen, a csúzli. Kanada. nem, kéz, Kéz, igen. és még ez. Ugyanaz. De várjál, tudtad, ha valaki ide áll,